Részmegállapodást írt alá az emberi erőforrások minisztere és a Hallgatói Önkormányzatok Országos Konferenciája a hét elején Budapesten. Csak erre az évre érvényes a megállapodás, ami azt a 16 szakot érinti, amelyről kiderült, mégis lesz államilag támogatott férőhely mindegyikben. A ponthatárokról azonban a minisztérium döntött. A tárca jelentősen megemelte azokat, így a Nyugat-Magyarországi Egyetem Apáczai Csere János Karán az andragógia szakhoz 445, a turizmus vendéglátáshoz 465 pont kell a bejutáshoz. A jelenlegi ponthatár alapján elég minimálisnak tekinthető bejutók száma, akik államilag támogatottra juthatnak be, ez az egyiknél 5-6 ember, a másiknál mondjuk 200. Ha ez így marad, akkor ezek nagy valószínűséggel, ezek a diákok valahol mondjuk a főváros vagy annak környéki intézményekbe fognak bejutni, és nem a régiót fogják gazdagítani. Amennyiben nagyon kevesen kerülnének államilag finanszírozott képzéssel az egyetemekre, főiskolákra a magas ponthatárok miatt, úgy a miniszter kibővíteni a keretet. De ennek részleteiről még nincs hír.